Jó párkiválasztás, ez a legfontosabb szerintem. De ez nagyon nehéz, mert a szerelem majdnem olyan, mint az alkohol, öl, butit és nyomorba dönt, ha nem is így van, mert azért ez elég rossz humor, fekete humor kategóriába tartozik ez a kijelentés, de meg kellene ismerni. De egy szerelmes ember az nem objektív, hanem szubjektív. Tehát ott tőle nem lehet elvárni, nem lenne szabad. De viszont, ha nem vagyunk gépek, hanem emberek vagyunk. És a szellem, mert hát a szerelem a szellemünkből is adódik. Tehát ez mindegyik szubjektív dolog. Olyan házasság nincs, hogy ne lenne konfliktusok. Mindig vannak. Le kell ülni, leülünk, megbeszéljük, és a következményeket levonjuk. A jót, azt megtartjuk, esetleg ami miatt történt a dolog, azt pedig próbáljuk kiküszöbölni, megoldani. Mi magunkat tökéletesnek képzeljük el, hogy mi vagyunk a tökéletesek, és a többiek alattunk vannak. Tehát a párválasztásban is úgy kell, hogy hozzánk hasonló gondolkozásról. De viszont az ellentétek is vonzák egymást, ahogy a közmondás tartja. Tehát ahány ember, vagy ahány ház annyi szokás, tehát a szerelembe sincs egy általános vonalos papírra leírt szabályzat, hogy na most ennek így kell lenni. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.